Ezerszer hallottam már ugyanazt a problémát a tanítványaimtól, már évek óta tanulnak magyarul, és még mindig nem tudnak beszélni. Nem értik, hogy miért, mert tényleg lelkiismeretesen járnak a magyar órákra, készülnek is, podcastot is hallgatnak, filmeket néznek magyarul, és amikor jön egy helyzet, akkor nem jönnek a szavak. De miért nem? A válasz nagyon evidens, nagyon egyértelmű, és valamiért senki nem gondol rá, de most ebben a videóban elmondom, mi az, és hogy mit lehet tenni, hogy nagyon sok sikerélményed legyen nyelvtanulóként. Természetesen több gyökere is lehet a problémának személytől függően, de a legáltalánosabb, amivel a legtöbbször találkoztam, az az, hogy sok nyelvtanuló egyszerűen nem azt tanulja, amire szüksége van a való életben, és egyáltalán nem érti, hogy mit jelent az, hogy számára releváns szókincs és nyelvtan. A legtöbben azt hiszik, hogy minden releváns, és minden nyelvtanra és minden szóra szükségük van a célnyelvükön. Sokan válaszolni sem tudnak, ha megkérdezett tőlük, hogy mire szeretnék használni a nyelvet, és sok tanár sem érti egyáltalán, hogy kell felmérni, hogy mire van szüksége egy diáknak. Szóval általában annyiban kimerül az egész felmérés, hogy munkához kell-e a magyar, vagy mert Magyarországon laksz, vagy a családoddal akarsz beszélgetni, csak informális köznyelv érdekel, de ezzel a céllal nagyon nehéz bármit kezdeni, hogy szeretnék magyarul beszélni anyanyelvi szinten. Tök jó. A megfogalmazás szempontjából ez egy borzalmas cél. Nem specifikus, nem mérhető, sajnálom, de a közeljövőben nem elérhető, nem reális, és nem időben meghatározott. Semmit nem lehet ráépíteni, nem segít elindulni, nem lehet vele semmit kezdeni, túl általános. De akkor mit lehet csinálni? Mi az, ami tényleg segít? Én ezt őszintén sehol nem láttam még, és senkitől nem hallottam, csak erre a megoldásra jutottam, miután elemeztem a tanulóim problémáit. Szóval a két legeslegfontosabb kérdés szerintem, ami köré érdemes építeni a tanulást, az az, hogy, és most nagyon figyelj, 1. Mit akarsz mondani? 2. Mit akarsz megérteni? Ez már is sokkal konkrétabb, mint az, hogy mihez kell a nyelv. Szerintem ez nem is jó kérdés, vagy hát nem elég, az biztos, mihez kell. Hát beszélni akar általában az ember, meg megérteni, ha beszélnek hozzá, vagy ha olvas valamit, mi másra kellhet. Szinte felesleges megkérdezni. Engem az érdekel inkább, hogy mit szeretnél mondani. Fagyit szeretnél rendelni? Akkor készíts egy dialógust fagyirendelésről, vagy tanuld meg hozzá a fontos szavakat, hogy hány gombóc fagyit szeretnél, tölcsérben vagy pohárban szeretnéd, vagy Magyarországon laksz egy albérletben, és a főbérlőddel kell beszélni egy aktuális problémáról? Akkor ahhoz kell mondatokat alkotnod, szókincset tanulnod. Legtöbbször az történik, hogy az emberek járnak a magyar órára, és valami teljesen irreleváns téma vagy szókincs van. Olvasol együtt valami szöveget a tanárral a Rubik kockáról, az időjárásról, vagy lehet bármilyen érdekes és vicces cikk, vagy blogbejegyzés, teljesen mindegy, ha számodra nem releváns. És csak úgy lehet kideríteni, hogy mi az, ami számodra tényleg releváns, hogy nagyon konkrét kérdéseket teszel fel magadnak. Ez volt az egyik legnagyobb kihívása a mentoráltjaimnak, amikor azt mondtam nekik, hogy írjanak nekem konkrét szituációkat. Listát kértem mindenkitől, nagyon konkrét helyzetekről. Megkértem őket, hogy gondolják végig, hogy 1. Milyen helyzetben van szükségük a magyarra. 2. Mi az, ami épp aktuális téma az életükben. 3. Mi az, ami valószínűleg elő fog fordulni a közeljövőben magyarul. És 4. Milyen témák érdekelnek. Mondok saját példát a spanyollal, hogy segítsek ötleteket adni, hogy lehet jól válaszolni ezekre, hogy minél hamarabb sikeres nyelvtanulónak érezd magad. Nézzük is az első kérdést. Milyen helyzetben van általában szükségem a spanyolra? Én ugye Texasban, El Pasoban lakom, a mexikói határ mellett, és a férjem mexikói, szóval mondhatnám azt, hogy mindennapi helyzetek, de ez megint nem segít nekem semmit. Tényleg annyira konkrét kell, amennyire lehet. Például van egy kis mexikói sarki bolt a házhoz közel, ahol csak spanyolul beszélnek az eladónénik. Előfordul, hogy meg kell kérdeznem, hogy valamit lehet-e kapni,
Értenem kell, hogy kártyával vagy készpénzzel fizetek, tudnom kell válaszolni, elköszönni, szép napot kívánni. Egy másik helyzet az étterem. Sokszor megyünk olyan étterembe, ahol spanyolul rendelünk. Úgyhogy tudnom kell rendelni, elmondani, ha valamit nem szeretnék, például a salátámba, vagy a dressinget külön kis tálkába kérem, nem rá a salátára. Te se állj meg ott a listaírásnál, hogy éttermi rendelés. Gondold végig, hogy hova szoktál menni, vagy mit tervezel rendelni. Milyen szokásaid vannak, mi az, amit neked tudnod kell magyarul a te életedhez. Nekem azt kell tudnom spanyolul, hogy egy zabteljes lettét szeretnék cukor nélkül, nem akarok szalonnát a salátámba, milyen burritót szeretnék a kedvenc food truckomnál, és hogy kérek extra szalszát kis pohárkában. Nekem semmi más nem fontos jelenleg. Nem tudom az összes zöldséget és gyümölcsöt spanyolul, mert nem érdekel. Azt tanulom meg az éttermi témához, ami hasznos lesz az én életemben. És még egy mindennapi helyzet például, hogyha összefutok a szomszédommal a ház előtt vagy a parkban, akkor kicsit tudjak vele beszélgetni. Megkérdezni, hogy van, mi újság a gyerekekkel, milyen volt a hete, hogy van a térde, mert tudom, hogy nemrég volt gyógytornám, mert fájt neki. Na, szerintem ez elég konkrét. Ilyesmik. Menjünk is tovább a második kérdéssel, ami az, hogy mi az, ami épp aktuális téma az életemben, és kell hozzá nekem spanyol szókincs. Most nemrég például a Tandem alkalmazáson keresztül küldtem hangüzenetet egy chilei lánynak, amiben a választásokról meséltem neki. Utána néztem néhány szónak, és kicsit gyakoroltam, mert tudtam, hogy ezt majd az apósomnak is el akarom mesélni, illetve még régebben megtanultam a munkámról mesélni, hogyha megkérdezik, hogy épp mind dolgozom, akkor tudjak róla beszélni egy kicsit. És a harmadik kérdés, hogy mi az, ami valószínűleg elő fog fordulni a közeljövőben, és kelleni fog beszélni spanyolul. Hát az, hogy találkozom a férjem családjával, és az apósommal spanyolul szoktam beszélgetni, ez biztos, hogy meg fog történni, de ez sem konkrétum. Ezt is sokan mondják célnak, hogy a párom családjával szeretnék beszélgetni. Jó, de miről? Tudom és értem, hogy mindenről, és nem tudod pontosan előre, de sajnos ez a válasz nem segít. Nem lehet vele semmit sem kezdeni. És egy idő után biztos kialakul valamilyen mintázat, hogyha figyelsz, hogy milyen témák jönnek fel mindig. Illetve te is tudsz bedobni témát. Nekem is végig kell gondolni, hogy milyen témákról szoktam beszélgetni az apósommal. Például mindketten nagyon szeretünk olvasni, és szoktunk egymásnak könyveket venni, úgyhogy mindig megkérdezem tőle, hogy mit olvasott mostanában, miről szólt, tetszette neki, miért nem, van-e belőle film, azt látta-e, illetve mindig megkérdezi, hogy mi újság, hogy vagyok, úgyhogy amikor tudom, hogy találkozunk, akkor úgy készülök, hogy el tudjam mesélni, hogy mi történt velem a héten. Azt is megfigyeltem, hogy mindig megkérdezi, hogy van a kutyám, úgyhogy mindig mesélek valami vicceset róla is, és ehhez egyébként segíthetnek a fotóid a telefonodon. Az mindig tök jól működik, ha mutatsz egy képet valakinek, és mesélsz róla. Adott a téma, és a legfontosabb, hogy te adod, szóval tudod, hogy tudsz róla beszélni, bármilyen szinten is vagy. A negyedik kérdés pedig az, hogy milyen témák érdekelnek. Én egy időben rengeteg videót néztem nyelvtanulásról spanyolul, meg volt egy csatorna, amit imádtam. Egy mexikói lány mindenféle papírírószerrel kapcsolatos videót csinált, tollakról, matricákról, nem tudom. Se a férjem családjával, se a szomszéddal, se a kasszás nénivel nem fogok a nyelvtanulásról vagy matricákról beszélgetni, de engem érdekel a téma, úgyhogy ennek is kell teret adni, hogy csak simán jól érzed magad mindenféle cél nélkül, hogy majd mire fogod ezt a szókincset használni. Vagy hát egyébként arra fogod használni, hogy egyre jobb érzés legyen, hogy milyen sok mindent értesz már, amikor ilyen videókat nézel. Van több tanítványom is egyébként, akik például nagyon szeretnek krimiket olvasni. Szerintem már több gyilkossággal kapcsolatos szókincset tudnak magyarul, mint én. De volt, akinek bélyeggyűjtésről kerestem videót, hogy legyen egy kis listening azokhoz a szavakhoz, mert szeretett volna a bélyeggyűjteményéről mesélni magyarul. Aztán szerintem sok milleniál nyelvtanuló vágya elolvasni a Harry Pottert idegen nyelveken. Szóval tényleg, ami téged érdekel,
azt kell tanulni. Ami nem érdekel, azt meg nem kell. Nekem ezért van már lassan 200 podcastom, meg kb. 70 blogbejegyzésem, hogy tudjatok választani, hogy nektek mi releváns. Azért próbálok minél több témát behozni különböző szinteken, hogy biztos legyen olyan, ami nektek releváns, hasznos vagy érdekes. Nem azért, mert mindent meg kell hallgatni, és meg kell tanulni, amit megosztok. Aztán még egy dolog itt a videó végén. Tudom, hogy ez egy népszerűtlen vélemény, de szerintem nem kell minden nyelvtant megtanulni, csak ami neked kell. Én tök jól el vagyok spanyolul, abszolút sikeresnek érzem magam ahhoz, amihez nekem kell, és szinte semmilyen nyelvtant nem tudok a jelen időn, a jövő időn és a múlt időn kívül. És tudom, hogy nem használom jól a múlt időt soha, de mindig megértik, úgyhogy most jelenleg nem annyira érdekel, majd idővel megtanulom jobban, nem sietek. Biztos vagyok benne, hogy több száz magyarul tanuló van, aki sokkal, de sokkal magasabb szinten van magyarul, mint én spanyolul, de lehet, hogy én folyékonyabban beszélek spanyolul, mert soha nem vesztegettem egyetlen percet sem arra, hogy olyat tanuljak, amire nincs szükségem, vagy ami nem érdekel. Mindig arra fókuszáltam, hogy mi az, amihez nekem kell, és mitől lesz egyre több sikerélményem. Például nemrég egy buliban végig dumáltam a showroom barátnőjével, aki nem tud angolul, egy anyanyelvivel, én a 2-es szinten sem vagyok spanyolul szerintem, és tök jól éreztem magam. Ő is magánvállalkozó, úgyhogy szerencsém volt, hogy volt közös téma, amihez volt szókincsem, és a munkáról beszélgettünk főleg. Egyszer-kétszer kértem segítséget, vagy megkértem, hogy várjon egy kicsit, amíg lefordítok valamit Google Translate-ben. Szóval nem kell nagyon túlizgulni, nem dolgozatot írunk, nem vizsgára készülünk, hanem kommunikálni és kapcsolódni szeretnénk. Úgyhogy ezt a 2 kérdést vidd el magaddal a videóból. Mit szeretnél mondani? Mit szeretnél megérteni? És a minél konkrétabb válaszaid alapján alakítsd a tanulási tervedet. Remélem, hogy hasznosnak találtad ezt a videót, esetleg adott egy új nézőpontot, vagy levett egy kis terhet a válladról, remélem, mert a legtöbbször egyáltalán nem a tanuló képességeivel van baj, hanem sajnos bármennyire evidens az a baj, hogy sokan nem azt tanulják, amire szükségük van, hanem számukra teljesen irreleváns dolgokkal foglalják a helyet az agyukban. Szerintem ezt a hozzáállást mind az iskolából hoztuk, és nagyon beépültek az elavult oktatási módszerek, meg az, hogy beülünk órára, és várjuk, hogy mit mond a tanár. Ez bármennyire jól hangzik, sajnos nem visz előre, hogy még azt sem tanultuk meg, hogy fogalmazzunk meg egy elérhető célt, nemhogy azt, hogy érjük el a célt kis lépésekben. De van egy jó hírem, már nem járunk iskolába, és semmit nem kell megtanulnod, amire nincs szükséged. Ha tetszett a videó, akkor ne felejtsd el lájkolni, és a kedves kommenteknek is mindig nagyon örülök, vagy ha csak küldesz egy szívecskét, az is tök jó, és segít, hogy minél több emberhez eljusson a videóm. Ha pedig szeretnél velem tanulni magyarul, akkor 2 lehetőséged van jelenleg. Csatlakozhatsz Patreonon, ahol önálló tanuláshoz készítek podcastot, videót, szintek szerint A2 és B2 között, illetve van egy évek óta működő kurzusom is, a Be Consistent Speaking kurzus A2 szinttől. Ha érdekel, hogy pontosan mit kapsz, és milyen csomagok vannak Patreonon, és hogy működik a beszédfejlesztő kurzus, akkor a linkeket megtalálod a leírásban mindkettőhöz. Köszi, hogy itt voltál, és extra köszönet, ha kommentáltél. További jó tanulást, és legyen szép napod!